Sziasztok, Skelmenti 13 vagyok, és folytatom a FIFA 17 Ultimate Team sorozatomat. Ugye az előző részt elég érdekesen fejeztük be, hiszen sok minden történt. Volt, ha jól emlékszem, egy győzelmünk, egy döntetlenünk és egy vereségünk. És hát azóta, mint láthatjátok, egy kicsi változás történt a keretemen és az egész FIFA-mon belül, hiszen egyszer az a videó után már megpróbáltam egy FIFA videót fölvenni, csak akkor videós bakikat sikerült vétenem, és például nem indítottam el a felvételt, stb. Úgyhogy ez jó kis poén volt, akkor nem tudtam videót csinálni. Pedig akkor természetesen kettőször győztem, és egyszer vesztettem, azt is úgy, hogy a félidőnél nyomtam egy alt tabot, és nem tudtam, hogy azért konkrétan lekapcsolódok az EA szerverekről, és elveszítem a meccset, pedig 2-0-ás vezetésem volt, úgyhogy azt is úgy kaptam meg vereségként, úgyhogy ezt meg is mutatom nektek. Jelen pillanatban így állunk, hogy 10 pontom van, és van még hátra 3 darab meccsem, amit lejátszhatok, és hát ugye az 9 pont, és 5 kell a bajnoki címhez, úgyhogy legjobb esetben 2 győzelem után már bajnokokként fel tudunk jutni a 7. osztályba, vagy pedig egy rosszabb esetben pedig 1 győzelem, 2 döntetlen is jó lenne nekünk, de én a 2 győzelmet megcélzom, azért ez mégiscsak jobb, ugye? Na de akkor beszéljünk is a csapatomról, hogy most miért ilyen. Ugye a 2 változás, amit láthattok, az Jack Wilshere és Aaron Ramsey, és ugye a legnagyobb változás az az, hogy végre sikerült megváltoztatnom a formációmat olyanra, amit szerettem volna, ugye a 4-1-2-1-2-2-es változatára, ahol ugye csak és kizárólag közép-középpályások vannak, nincsenek szélsők, hiszen én jobban szeretem a középjátékot, mint a szélsőjátékot. És ugye azóta már jött a FIFA update, és akkor itt új emberek kaptak új képeket, minden az már annyira nem is számít. Az a lényeg, hogy Jack Wilshert 2200 zsetonért, Aaron Ramsey pedig 4100 zsetonért vettem, és hát remélem meg fogják erősíteni a középpályámat. Egyelőre nem is tűnt rossznak a dolog, ugyanis Ramsey már rúgott nekünk egy gólt, és Wilshere egész jól játszott, aktív volt, úgyhogy remélhetőleg menni fog a szekér. És a következő 2 vásárt azt ide szeretném, már meg is van mind a 2 ember, hogy kiket fogok ide megvenni, csak hát kéne hozzá 1-2 zseton, úgyhogy célba veszük a minél több zseton megszerzését, szóval 2 győzelmet és egy bajnoki címet ebben a videóban. Remélhetőleg sikerül, most biztos nem lesz videós baki, mivel minden felvétel működik, úgyhogy reménykedjünk a legjobbakban, és akkor indítsuk is a meccsünket. Úgyhogy a fitness még nem mutattam meg, a fitness nem a legjobb, de van egy fitness kártyám, viszont azt csak a következő meccsen szeretném elhasználni, mert a 80-as a legrosszabb, és azért arra még nem szívesen nyomnék el fitnesst. És ja, a szerződések pedig még 4 meccsig mindenképpen rendben vannak, úgyhogy semmi gond. Nyomjuk is a meccset és nyerjük meg, gyerünk, hajrá, ez az! Csapt ki! Ellenfelünk pedig Brent Rangers, akinek egy Premier League csapata van, már teljesen elkészült, nem úgy, mint az enyém. Schmeichel, Clichy, Ride, a másik védőt nem tudom, Debussy, Mané, Fernandinho, Fellaini, Mertens talán, Sturridge és Roberto Firmino elől, szóval egy Liverpool csatársor, még a jobb szélső is Liverpoolos. Ez egy eléggé összemixelt Premier League-es csapat, hasonló, mint az enyém, talán picit jobb, de nem biztos, hogy tud olyan jól játszani, mint én, bár én sem tudok jól játszani, se baj. Nyomjuk is, gyerünk! Jó? Azaz, 11-es helyes. Jó van, szafaszal, nyom, rúgjuk be. Dicsek. Még mindig nem vagyok túl jó 11-es lövő, de azért ezt csak be tudom rúgni. Jobb felsőt mondjuk. Jó, de kiszedtük a sarkot! Figyelj, megtanultam. Ding, ding. Jó, mindenki ezt csinálja, de hát most na, én is szeretem. Eléggé ki lett szedve a jobb sarok. Szép volt. Király. Azt a micsoda passz. Na Perez. Be kéne passzolni. 2-0. Ez az, gyönyörű. Gyere ide, Celebration! Hú, most nem fogom! Azt hitted, mi? Hoppá!
Asta, ez tizi? Igen. Ezt nem így akartam. Hogy néz ki a Matip a játékban? Hogy rúgtam föl? Na túlnyomja a fenébe. Még kíváncsi lettem volna rá. Balra rúgja. Akkor jobbra. Fenébe. 2-1. Négyében megérdemli, mert őnek is voltak jó helyzetei, ez egyértelmű. Na mindegy, nyomjuk tovább. Lent megy Welbeck, jó. Indítsd meg, és fellöki, faszom. Na, visszaadja, nagyon jó, köszi. 3-1, ez az, gyönyörű. Nagyon jó. És a szokásos, most esküszöm nem fogok develni. Egyelőre tetszik, hogy 3-1-re vezetek. Jobb vagyok nála. Ez amúgy egyértelmű. De nem kiabálom el, koncentrálok a védekezésre, csak így tovább, gyerünk. Jó, kiszorul, nagyon jó. Meg kell adnia. Ezt meg kifejeljük, kifejeljük. Jó, remélem még kirúg. Mi a... Azt láttátok? Remélem ezt be fogom vágni. Azért ez nem semmi rúgás volt, szóval... Jó, itt most máznim volt. Ezt... Köszi FIFA. Jó, itt a fél idő vége. 3-1-re vezetek. Megérdemelten. A gólt is megérdemli. Lehetne 2 gólja is, lehetne nekem is több. Igen, hát dominánsabb vagyok. A lövéseim többet érnek kaput, és be is mennek általában. És lényegében az a fontos. Úgyhogy ezt megpróbálom megtartani a második fél időre is, és így megnyerni a meccset. Nyomjuk tovább. Jó. Még a... Azt a kurva! Nagyon nagy nyomás alatt van a kapu, de Butland kegyetlen jól véd. Oké, Perez. És ott van. Oké, ezzel bebiztosítottuk a győzelmünket. Ezért... Jár is a Deb, gyerünk, úgy van. A srác igazából jól játszik, nagyon jó lövései vannak, viszont ezen a meccsen kifejezetten jól védekezek, sőt, Butlandnek is le a kalappal, tényleg egy zseniális kapus, hogyha BPL csapatot akartok, akkor Butlandet csak is kizárólag ajánlani tudom, nagyon jó. És igazából a támadás is nagyon jó most ezen a meccsen, meg hát az ellenfelem is tud balfaszkodni, ahogy ezt az előbb megmutatta. Jó, és itt is van a vége, nem tudom miért jelzi kékkel ott a nyilat. Welbecknél majd talán rázumolok, nem biztos. De a lényeg az a 4-1-es győzelem. Elég érdekes meccs volt ugyanis. Az elején még kicsit aggódtam is, hiszen eléggé laggolt az egész meccs, nagyrészt miattam. De a lag közben is 2-0-re tudtam vezetni, úgyhogy érdekes volt. Aztán megjavult, és onnantól kezdve már rendesen is látszott, hogy tényleg jobb tudok lenni, mint az ellenfelem. 1400 zseton jár is ezért a meccsért. És igazából a végén a statisztikák is feljavultak, bár tényleg egyetértek, hogy több gólt érdemel a srác, szerintem be is vágtam egy-két jó lövését, hiszen hát tényleg jól játszott. Csak most nekem jöttek össze a dolgok, és ez nekem nagyon király, ugyanis már csak 2 pont, és megvan a bajnoki cím, és akkor fel is juthatunk a 7. osztályba. Itt is vagyok a vágás után, konkrétan csak annyit csináltam, hogy a játékosaimnak adtam egy fitness kártyát, úgyhogy ahogy láthatjátok, mindenkinek 99-es fitness-a van, úgyhogy nyomulhatunk is a következő meccsre, és hogyha ezt megnyerjük, akkor feljutunk bajnoki címmel a 7. osztályba. Ellenfelünk pedig FC Csicsá, mivel Csicsálító volt a keretének a neve, gondolom Csicsálító köré épített, és ez egy Bundesliga csapat, egész jó csapat, jobb mint az enyém. Ismerek egy csomó játékos, de szerintem már nincs időm felsorolni, de azért Bellarabi, Csicsálító és Konoplyanka támadósor az erős. És van Piszcseke is, Drexlerje is. Úgyhogy lesznek itt érdekességek, remélhetőleg a srác nem tud olyan jól játszani, mint amennyire jó a csapata. Na nézzük is, ezt is nyerjük meg, és akkor boldogan távozhatunk, hajrá! Beadod? Beadja és bemegy sajnos. Ráadásul a kapusról, úgyhogy nem a legjobb gól.
Nem baj, lényegében megérdemli, mivel eddig is ő támadott. Koncentráljuk jobban, és akkor menni fog. Jó, első fél időben 1-0 neki. Lényegében megérdemli. Sokkal jobbak az adatai is, és egyelőre jobban is játszik. Nem igazán jutottam lövéshez. Talán a második fél időben ez megváltozik. Nézzük is. Így át... Jó, hát ez... Azt gondolom ez a Bellarabi volt, hát baszki, nem tudom mit csinált a csapatom. Na mindegy. Atya úristen, jó, hát ezt... Ezt már elvesztettem, nem tudok mit csinálni. És még kapok egy negyediket is, nagyon jó. Jó, akkor még egyet kapok, nem érdekel. Hát sajnálom, de sajnos azt is el kell mondanom, hogy az én gépem egyszerűen nem bírja el azt, hogy videózzak FIFA-t. Egyszerűen nincs annyira jó gépem és pénzünk, hogy egyszerűen ezt megcsináljam. Egyszerűen folyamatosan laggolok szinte. Minden második meccsen hatalmas laggokkal kell küzdenem, és úgy kell játszanom, mint ahogy ezen a meccsen is, az előző meccsen is az volt, úgyhogy ennyi. Ezzel nem tudok mit csinálni. Teljesen megérdemelt a győzelme, bár ha bevágjuk egy-két részt, ahol milyen kedvem volt, akkor lehet látni, hogy egyáltalán nem érdekelt az egész, mert tudtam, hogy semmi esélyem nincs, mert amikor 3 FPS-sel kell fifázni, ez nem a legjobb. Úgyhogy most újraindítom a gépemet, meg minden, és akkor utána visszajövök, és akkor az utolsó meccset lenyomjuk. Remélhetőleg azt meg tudom nyerni lagmentesen, és akkor utána tudok új játékosokat venni. Na, akkor majd visszatér. Itt is vagyok a vágás után, konkrétan csak annyit csináltam, hogy Lucas Pereznek vettem egy gyógyító kártyát, hiszen lesérült két meccsre, de ezt most felgyógyítottam, és találtam magamnál egy ilyen Hawk kártyát, amivel plusz 2 tempót, lövést és fizikát kap, úgyhogy ezt is rányomtam. Úgyhogy így megyünk a következő meccsre, ami az utolsó mindenképpen ebben a videóban. És hogyha megnyerjük, akkor bajnoki címmel jutunk fel a 7. osztályba, ha pedig nem, akkor csak simán. De a bajnoki címnek sokkal jobban örülnék, hiszen sokkal több zseton jár érte. Na mindegy, nézzük a meccset. Ellenfelünk pedig Kori FC, akinek megvan Alex Hunter. Egy készülőben lévő BPL csapata van, lassan már el is készül. Fabianski, Matip, Blind, Debussy, Drinkwater, Schweinsteiger, ugye Alex Hunter, Mané, talán Nolito van ott bal szélem. Hát a bal hátvédet azt nem tudom, az csak egy kis bronz, és a csatát sem. Na mindegy, nézzük a meccset, remélem meg tudom nyerni. Perez pedig meg tud indulni. Nem tudom, hogyan jutott el ilyen faszán hozzá a labda, de ott van nála. Rálőjük, kipattan, Welbeck egy gól, köszi. Undorító gól, de vezetünk, és ez a lényeg. Welbeck jól helyezkedik, és tényleg egy jó vásár, és egészen OP, csak el kéne juttatni hozzá többször a labdát. Meg ugye nem kéne mindig laggolni. Azt a kurva... Butlen miket véd, Jézusom! Ezt is fogja, Jézus Butlen miket művelsz! Jó, az első fél időben 1-0 van nekem, lényegében nem teljesen megérdemelt, hiszen sokkal több támadása van. Bár nagyon durván véd Butland, amiknek nagyon örülök, és így még meccsbe tart minket. Egyelőre nem rossz, meg kéne tartani ezt az állást mindenképpen, vagy még egy gólt lőni, az király lenne. Jó. Szép passz, oké, 2-2-re. Jön egy másikkal is, meg kéne adni. Oké, gyönyörű gól. Ez az, csapd ki a balhét. Jó. Ez a gól, ez szép volt. Jól beadtuk, és szóval az volt a lényeg, hogy észrevettük, hogy Pereznek, ha magasabban beadjuk, akkor ott egyedül lesz. Na, innentől kezdve én átrakom magam védekezőbe, és megnyerem a meccset. Jézusom, de gyönyörű. Jön a kapus. Átemeljük. 3-0, gyönyörű. Ez egy dub lesz. Boom! Oké. Végre visszatér a győzelmi vonat. Mert ezt már csak nem tudom elbukni.
Amúgy majdnem elkapott a kapus, láttam, hogy jön, de sokan szokták azt csinálni, hogy kihúzzák, és utána vissza is azt vártam, de nem, ő tényleg kifutott vele, és ezt ki is használtuk, és 3-0, király. Sokan jönnek. Ezt most szépen csinálta. De Butland ezt is kifogja. Wow! És itt van a meccs vége. Közben még egy önkapufelt is rúgtam itt a végén. Lényegében jó meccs volt. A 3-0 végül is megérdemelt. Mármint a győzelem megérdemelt, nem a 3-0. Bocsánat, sok pár gólt megérdemelt volna. Jézus, 5400 zseton. Ez az, végre ki vagyunk segítve a csóró időkből. Amúgy igen, egyenlő adatok vannak szinte, de végül is mégiscsak én nyertem, ennek örülök. Úgyhogy megvan a bajnoki cím a 8. osztályban. Nagyon király. Na de srácok, szerintem most ennyi is lett volna ez a videó. Hogyha lesz bármiféle változtatás a csapatomon, akkor azt majd csak a következő videóban mutatom meg. Legyen egy kis meglepetés. Ezt egész jól zártuk ezt a videót. A második meccs ez egy kicsit rossz volt, ezért elnézést. Közben a FIFA nem akar betölteni, de ezzel ne foglalkozzatok. És hát akkor úgy zártunk, hogy 2 győzelem, 1 vereség, ami pont elég volt ahhoz, hogy meglegyen a bajnoki cím, 1 ponttal még több is. Úgyhogy ez most egészen jó. És hát akkor ennyi is lett volna ez a videó. Ha tetszett a videó, akkor nyomtok egy lájkot, iratkozzatok föl, nézzétek meg a Facebook oldalam, ott van a leírás legfőső sorába. És hát akkor sziasztok!